Kedves hölgyek és urak, egy picit most én átveszem a stafétát Mónitól, ameddig ő 21-et, hiszen már nem is tudom hányadik napja megállás nélkül folyamatosan nyomja, és ezért óriási nagy tisztelet neki, és köszönet és hála. Úgyhogy egy szusszanási szünetet engedélyezünk neki, és miközben elrajtolt itt a felfújhatós száp verseny, ugye sportoló nemzet száp futama, én pedig abban a szerencsés helyzetben leszek, hogy nem leszek egyedül, ugyanis egy világbajnok hamarosan le fog ülni mellém, ebben a szakákban ráadásul. Csak most még magam mellé ránt egy széket, és akkor, ha már meg lesz az is, kezébe ragadja a mikrofont, és akkor közösen fogjuk itt lázasan elemezgetni a látottakat, hallottakat. Tehát itt ül mellettem Horváth Noémi. Szervusz Noémi! Hogy vagy Noémi? Hogy telnek a napjaid? Szia Kristóf! Jó hangosan beszélj, mindenki hallja. Jó, köszönöm a meghívást, nem számítottam rá, hogy itt ületek melletted. Meglepetés meghívást szerettem volna, hogy a közönséget egy kicsit képbe helyezzük ezzel az egésszel, mert hát azért nem biztos, hogy mindenki tudja, hogy mégis mi ez a felfújhatós száp, meg hogy miért versenyeznek ebbe az emberek. Azért alapvetően ez egy ilyen szabadidősport, nem pedig versenysport. Igen, ez, amit most látunk, a felfújható deszkás verseny talán az, amelyik a legközelebb áll szerintem azokhoz az emberekhez, akik alapvetően nem járnak szápversenyre, hiszen ezek felfújható deszkák, lehet őket ereszteni, lehet vinni mindenfelé. Ugye, amit láttunk tegnap előtt, azok merev deszkák voltak, az egy kicsit más tészta, hogy így mondjam. Ezek a deszkák is azért elég keskenyek, tehát nem a legalapabb túradeszkák, ahogy látjuk is itt a szép képeken, de talán ez az, amit az emberek, hogy az mondjuk a száp, akkor erre a deszkára gondolnak. Igen, ezt nyugodtan kijelentetjük. Neked ez az egész, ez hogy jött, hogy indult, miért kezdtél el száppozni, meg volt, hogy te nem csak felfújhatóssal, hanem azzal a versenyszáppal is versenyeztél, vagy csak felfújhatóssal? Mi volt a te karriered? Én kajakoztam nagyon sokáig, több szakákban is kipróbáltam magamat, sprintben, maratonban, és utána, amikor már kifelé jöttem a élsportolói pályafutásomból, akkor találkoztam a száppal. Ugye Magyarországon egy ilyen 4-5 évvel ezelőtt volt egy nagy boom, ha így mondhatjuk, amikor megjelent mindenféle boltokban a száp, nem csak sportboltokban, hanem tényleg már szinte a sarki kisboltban is lehetett venni szápdeszkát, és erre a hullámra felállva, hogy ilyen stílusos legyek. Gyönyörű volt, igen. Én is elkezdtem. Nyilván kajakosként egyel könnyebb dolgom volt, hiszen azért ismertem a vizet, a hullámokat, de kihívás is volt benne, mert teljesen más, amikor állásban van az ember, és teljesen máshol van a súlypontja. Akit most látunk egyébként elől André Krajtor, aki megnyerte a sprint futamot tegnap. Nagyon jó kenus volt, olimpikon kenus. Ugye látjuk azt, hogy azért még most is sok az olyan szápos, aki kajakosként vagy kenusként kezdte, de felnővőben van egy olyan generáció, aki viszont már a száppal kezdte el. Nagyon szép forduló közben, látjuk, hogy hátrálépnek a deszkán egy 2-3-at, ezzel a deszka orra szépen kiemelkedik, és majdnem, hogy egy helyben meg tudnak fordulni. Igen, és azt még ő tegnap el is mondta, hogy 2011-ben már kenusként versenyzett itt, úgyhogy nem szápversenyzőként, de hogy nagyon jól érzi magát itt Szegeden, akár mint egy szápversenyző. Most itt azért ők egy picit eljöttek, ha jól látom, talán Márton Károly van közvetlenül. Igen, alapvetően ezt a versenyszámot egy kicsit ilyen szabadidős futamnak terveztük, de hát az, aki élsportoló volt egyszer, az nem tudja levetközni az élsportolói múltját. Ugye látjuk, hogy André és Karesz is mindent belead, és nem hagyja azért magát. Kíváncsi vagyok, most még van azért másfél kör, jó meleg van, úgyhogy az egy jó verseny lesz szerintem. Igen, mert már egy picit, mint hogyha elmentek volna a többiektől. Amúgy most mondtad, hogy te kajakoztál, mennyire inkább a kenuhoz áll közelebb, és hogyha valaki jó kenus volt, akkor lesz jó száppos, vagy ha valaki jó kajakos volt, az is jó száppos lesz, teljesen mindegy most így alapvetően a szakákat tekintve?
Nagyon érdekes kérdés. Alapvetően ugye azáltal, hogy egy oldal nevezünk a szapon, ugye kenút mondaná kapásból mindenki. Hát persze, szinte mint egy kenu, térdelésből felállunk, és úgy evezünk. Igen, ám csak ugye a kenusok gyerekkoruk óta egy oldal neveznek. Ugye egy kajakos mindkét oldal. Egy kenusnak, amit most látunk például, hogy oldalt váltottak, ez hosszú évek kemény munkája, hogy átszotassa magát az egyik oldalra a másikra, hiszen nem ehhez van hozzászokva. Úgyhogy kajakosként ilyen szempontból könnyebb, szint kajakosként jó esetben mind a két oldal egyformán erős, és ez nem kihívás például, hogy oldalt váltsunk. Nagyon sok kenus fogjuk látni, nagyon-nagyon ritkán vált oldalt, és a vált oldalt akkor is csak egy pár húzás erejéig. Mert ez annyira szokatlan, annyira kényelmetlen? Hát teljesen szokatlan egy kenusnak a másik oldal nevezni. Itt pont látjuk Vajda Attilát középen, 197-es rajtszámban, kiváló kenusunk, ugye olimpiai bajnokunk Pekingből. Hát nézhetjük egy darabig, hogy mikor fog átfogni a másik oldalra. Valószínűleg ritkán, inkább, ahogy látjuk, belekormányoz minél többet. Amit lehet persze így is, csak az meg energia és időveszteség, hogyha ugye kormányozni kell. Azért a SZEP-nak sokkal könnyebb egy szápdeszka, főleg egy felfújható, sokkal nehezebb irányban tartani. Hogy egy oldalon evezünk csak végig, akkor nagyon sokat kell rászedni, hogy ilyen szakmai szavakat is használjunk, és ez nagyon sok energia elmegy. Egy jó szapos azért 10-15 húzást tud húzni egy oldalon, mielőtt oldalt váltana. És akkor azt nézem, hogy meg mindig ezt nézem egyébként, hogy itt a fordulók, amit majd a technikai számban látunk, az valami egészen más, mint amit most látunk akár a képeken. Hogy azért az olyan kicsit olyan nagyon körülményesnek tűnik számomra, hogy elindulunk befordulni, és akkor egy jó darabig csak úgy fordulunk, hogy ez tényleg ennyire nehéz, hogy valaki megtanulja, hogy be tudjon fordulni, vagy csak lehet, hogy ott éppen az egyik a másikat sodorja kifele. Tehát mi ebben olyan marha bonyolult? Meg gondolnám ugye, hogy ülök mondjuk egy túra kajakba, hogy meghúzom bal kézzel, akkor jó befordulok marra, vagy nem, hogy már valamelyik irányba. Igen, az a lényeg, hogy könnyen befordulok. Itt viszont marha nehéznek tűnik a fordulás. Kristóf, a verseny után várunk szeretettel, kapsz egy deszkát, és mutasd meg, hogy nehéz vagy nem nehéz. Azért igen, azt meg kell tanulni. Az, hogy az ember tudjon állni egyenesen a deszkán, az pár hét alatt azért elsejthető. Az, hogy valaki magabiztosan a deszkán tudjon hátralépni, na, ahhoz azért kell nem kevés gyakorlás. Nyilván itt most stabilnak néz ki, ugye, mint a kajakkenu, ott is könnyűnek tűnik, meg hát milyen szépen mennek. Aki megcsinálja, az meg tudja, hogy ez micsoda erőfeszítést igényel. Majd fogjuk látni azért, hogy a jobbak, akik elől vannak, egy-két húzásból meg fognak szinte egy helyben fordulni. Aki kevésbé tapasztalt, annak azért kell egy nagyobb ív ehhez. Igen, azt, ahogy most említetted az imént, hogy az, hogy álljál deszkán, azt egy pár hét alatt meg lehet tanulni. Ez tényleg pár hét kell, hogy én most mondjuk fölállok, akkor nem az lesz, hogy itt végighúzok egy 1,5 kilométert gond nélkül? Mondom még egyszer, várunk téged szeretettel, nem azért, nyilván kapsz nem egy deszkát, kipróbálni. a lelátó előtt szerintem okoznánk egy pár boldog percet a nézőknek is, úgyhogy állunk elébe. Nyilván egy kezdődeszkán pár óra alatt már lehet stabilan állni. Ezen a deszkán, amiket most látunk, azért ez kell gyakorlás. Látjuk, hogy válszéles terpezben állnak a versenyzők, és szinte lelóg a kisláboljuk azért így is a deszkáról. Igen, és akkor tehát akkor honnan indul, milyen szélességtől? Tehát, hogyha most valaki itt naívan ül a lelátón, és azt gondolja, hogy ő most akkor szeretne ennek láttán a sportoló nemzet legközelebbi szápfutamán elindulni, akkor mégis milyen deszkával kezdje? Bármilyen felfújhatós deszkával lehet indulni ezen a versenyen? Például. Igen, az a lényeg a pont ennek a számnak, hogy semmilyen megkötést nem tettünk, csak annyit, hogy felfújható legyen. Nem volt megkötés se a hosszát tekintve, se a szélességét, pont amiatt, hogy mindenki, akinek van esetleg otthon, nyaralóban bárhol egy deszkája, el tudja hozni, és tudjon itt velünk evezni. Látjuk is, elég sokan éltek ezzel lehetőséggel. Ugye ez egy kompromisszum, hogyha valaki szeretne gyorsabban haladni, érdemes keskenyebb deszkát venni, ami instabilabb. Általában azt kell megtalálni, azt az ideális középutat, amelyik deszkán tudunk még stabilan állni, de haladni is tudunk vele. Nyilván kérdés, akinek mi a célja, ha valaki szeretne vinni kutyát, gyereket, hűtőládát, érdemes egy szélesebbre beruházni, hogyha valaki szeretne ezért temposabban haladni, akkor nyugodtan lehet váltani
keskenyebb deszkákra is. És hogyha most itt megnézzük magát a futamot, már itt jönnek visszafele egyébként Andrej Krajtorék, még mindig elő vannak szerintem egy ilyen, hát nem is tudom, egy 20-30 méter lehet a különbség, de ott azért lázasan érkeznek a többiek is. Szóval, hogyha megnézzük ezt a futamot, azért ott mindenki nagyjából valaki háta mögött próbál menni, és akkor itt lehet látni ezt a fordulót. Hopp, Márton Karesz egy picit megbillent, talán ez most előnyhöz juttatja Andrej Krajtor, de valószínűleg hamar össze tudnak majd zárni, bár most Andrej Krajtor, mint hogyha egy 3-4. Igen, nagyon jól meglátta, hogy Karesz kicsit elbizonytalanodott, és szerintem ezt kihasználva most megpróbál ellépni. Ugye a táv felénél vagyunk, azért innen is még van egy jó 2 kilométer, legalább egy 10-12 perc. Meglátjuk, hogy milyen taktikát választ. Megpróbál ellépni, vagy inkább megvárja, és a végén döntik el. Izgalmas, így is, úgy is. Na igen, ezt akartam kérdezni, hogy most itt azért van jelentő... Hoppá, elképesztő tényleg. Ezeket én mindig is imádtam, hogy így egymás deszkáján fordulnak, és nincs. Hopp, na, ennek lett most rossz vége, mondhatni. 129-essel. Ezért hozzá vannak szokva a sportolók. Ugye azért az nem olyan kirívó, mint kajakkenúban, hogy valaki beleesik. Ugye pont azért látjuk, hogy mindenkinek a lábán van egy úgynevezett lís, ezt bóráznak hívjuk magyarul. Pont az a lényeg, hogy valaki beleesik a deszka mellé, akkor szépen vissza tud rá mászni, a deszka nem sodródik el. És mint hogyha a strandon lennénk, és új matracra kéne visszamászni, ugyanúgy vissza lehet mászni, és lehet folytatni a versenyt. De gondolom akkor a vékonyabb deszkára itt is nehezebb visszamászni, mint egy normál, széles, nekem való deszkára. Igen, a verseny végre szakértővé válsz te is a SAF-nak. Pontosan azért könnyűnek tűnik, de megvan a technikája annak is, hogy lehet visszamászni minél gyorsabban. Sokan amúgy gyakorolják is ezt, hogy tud minél kevesebb időveszteséggel visszamászni a deszkára. Szóval igen, amit kérdést fel akartam tenni már pár perc ezelőtt, csak nem jutottam el odáig, mert mindig történt valamit a fordulónál, hogy ha valaki mögött halad, azt nevezzük farvíznek, akkor azért az jelentős energia megtakarítás jelent? Vagy ugyanannyit kell belefektetni, vagy ez olyan, mint a kerékpár? Olyan, mint a kerékpár, meg mint a kajakkenu. Tehát látjuk is, hogy szép ilyen kígyóban haladnak egymás mögött, hiszen kicsit segítik is egymást, hogyha valaki a másik mögött megy, illetve ugye generál némi dobott vizet, ez is egy szakkifejezés, a deszka, és nehezebb ott evezni, szépen beállnak egymás mögé, és könnyíti igen az evezést, szinte, mint a kerékpárban, ahogy mondtad. Tehát az lehetett mondjuk Márton Karesznak egy jó taktika, lehetett volna most éppenséggel pont őket csak nagyon messziről látjuk, hogyha mondjuk be tudott volna zárkózni végig Andrej Krajtor mögé, akkor ő onnan ledurranthatta volna egy sprintbe itt a végén? Igen, sokszor látunk ilyet, főleg maratonversenyen, hogy ugye megbújnak többen az első mögött, és akkor a végén az utolsó pár száz méteren pedig újult erővel vágnak neki a finisnek. Hát ez az kell, hogy ott legyünk viszont mögötte. A képcsalóka, itt a bolyákat szoktuk nézni, azért Karesz kicsit most szerintem André mögött van, úgy látom. Igen, és máshol is próbálkozik, mint most Andrej Krajtor. És egy kicsit ugye a te világbajnoki címedre fussunk már rá, mert engem tényleg nagyon érdekel, hogy jutottál el odáig, mennyit edzettél rá, hány munkaóra után idézőjelben, hány év, nem tudom, tehát hogy valahogy ezek helyez már minket képbe, és ez mikor történt, hogy történt, milyen verseny volt, hol voltunk, kicsit így a közönségnek is. 19-ben volt az első ICF SAP világbajnokság Kínában, ahol is sikerült részt vennem a magyar csapatnak a részeként. Nagyon nagy kihívás volt, hiszen Kínában volt a verseny, mint mondtam, a világ túlsó végén, nem nagyon tudtunk semmit a körülményekről. Azt tudtuk, hogy nyílt vízen lesz, nem folyón, nem mesterséges tavon, nem sima tavon. Úgyhogy már az alapvetően kihívás állított minket, hogy hozzászokjunk ahhoz, hogy ott mi vár ránk. Volt egy pár napos edzőtábor, egy ilyen felkészítőtábor, ahol nagyjából a pályát tudtuk gyakorolni, illetve azt, hogy milyen körülmények várnak majd ránk a verseny folyamán. És így jött el a nap, amikor is hát sikerült, igen,
beérnem elsőnek. Akkor is ilyen nagy tömeget vonzott egyébként a száp, vagy ott külföld, egészen Kínában? Sok kínai versenyző indult például? Nagyon sok kínai versenyző volt, igen, Európából is sokan jöttek, illetve Ázsiában nagyon népszerű alapvetően is, ugye tavaly volt Tajföldön a VB, rengeteg ember jött Indonéziából, Japánból, Kínából, ugye Európán kívül is azért nagyon népszerű ez a szakág. Tehát akkor azt a világszinten is egyébként ez a nagyjából 4-5 évre tekinthető a múltja a száp sportnak, vagy már azért régebb óta mi becsatlakoztunk, és hát minden ugye evező sportágban ebben is jók vagyunk. Igen, ugye azt láttuk tegnap is, hogy jó sok magyar élem született. Bízunk benne, hogy ma a technikai futamokban ezt fogják még tovább gyarapítani a magyar csapat tagjai. A száp önmagában azért viszonylag hosszú múltra tekint vissza. A verseny része az, amelyik egy kicsit lassabban fejlődött ki. Nagyon-nagyon sokan rendelkeznek saját deszkával, járnak el evezni, de nagyon kis réteg az, amelyik versenyeken is részt vesz. Mi ezen dolgozunk, hogy csináljunk olyan eseményeket, rendezünk olyan eseményeket, amik színvonalasak, és ahol igazságos körülmények között tudja magát mindenki megmérettetni. Nyilván nem mindenki akar versenyezni, de van Balaton átevezés, Tizedó átevezés, ahova el lehet jönni, és a hangulat kedvéért részt lehet venni rajta, és nem a győzelem a fontos. És azt most tudjuk mi esetleg, hogy hány indulónk volt ezen a sportoló nemzet száp-futamon? Igen, ha jól tudom, akkor közel 60 férfi és közel 40 nő rajtolt el. Ilyen 100 főt láthatunk jelenleg a pályán. Mindenki, aki célba ér, fog kapni egy befutóérmet, úgyhogy senki nem távozik innen üres kézzel. Az egészen biztos. És mi a következő futam? Tudsz-e már valami olyasmit mondani, hogy hova lehet menni versenyezni legközelebb, hogyha valaki esetleg